A Plutó a Naptól számított 9. legjelentősebb égitest. A külső naprendszer sötét birodalmának ura, melyet 1930-ban fedeztek fel a fagyos és távoli Transz-Neptun zónában barangolva. Így ez lett a legelső olyan világ, amelyet a rejtélyes Kuiperöv jégóriásai és kisbolygói közül megpillantottunk. Méreteit tekintve a Plutó a Kuiperöv egyik királya, de a mi világunkhoz képest aprócska égitest, hiszen átmérője alig 2300 kilométer. Így ha a Földet egy kosárlabdának képzeljük, ez a törpebolygó csupán egy apró üveggolyónak felelne meg. Szerkezetét tekintve átmenetet képez a sziklás magok és a fagyos világok között. Mivel külső, nitrogénjégből álló kérge alatt egy vastag, vízjégből és folyékony halmazállapotú rétegekből álló köpeny húzódik, míg a legbelső magját a bolygónkhoz hasonló sűrű, nehéz kőzetek alkotják. Felszíne változatos és vöröses tónusokkal sűrűn szabdalt. A fagyott metán takarója alatt titkokat rejt, ám a sötétségből vakítóan világító, fehéren fénylő régiók emelkednek ki a mélyből, mivel a felszínét borító, szív alakú nitrogéngleccserek és hatalmas jégsíkságok ragyognak a halvány napfényben. Ebben a távoli világban nincsenek földi viharok, de jelen vannak a ritka gázokból álló felhők. A vékony atmoszférát a napsütötte jégből elpárolgó nitrogén, metán és szénmonoxid alkotja, mely időnként lágy, kékesen derengő fátyolként burkolja be a kopár és fagyos tájperemét. A törpebolygó belső aktivitása a mai napig komoly meglepetés a csillagászok számára. Ugyanis a fagyott kéreg alatt egykor kiterjedt a talán ma is létező sósvízű óceán. Hullámozhatott, ami a mai napig képes gejzírszerűen, kriovulkánokon keresztül fagyos jégkását és gázokat lövelni a felszínre. A gázóriásokkal ellentétben a Plutó nem rendelkezik saját gyűrűrendszerrel, ám 5 saját holdjával, köztük a hatalmas Saronnal egymaga uralja a környező zóna tömegének jelentős részét, miközben kísérőjével olyan szoros gravitációs táncot jár, hogy folyamatosan egymás felé fordítják ugyanazt az oldalukat. A külső bolygókkal ellentétben a Plutót egyetlen űreszköz sem látogatta meg hosszú évekre. A NASA New Horizons nevű szondája 2015-ben villámgyorsan elrepült mellette, és mindössze néhány óra alatt vizsgálta a felszínét. Így ez lett a legtávolabbi törpebolygó, amelyet egy ember alkotta szerkezet közelről térképezett fel. A felszínéből kiemelkedő Bright Mons a naprendszer egyik legkülönlegesebb hegyvonulata, mivel nem tektonikus lemezek gyűrődésével, hanem egy gigantikus jégvulkánként született meg, amely folyékony sós vizet, ammóniát és jeget préselt a magasba, fagyott kupolaként magasodva a táj fölé. A törpebolygó tengelyferdesége rendkívül nagy, így drámai és szélsőséges évszakok váltják egymást. Miközben a Plutó csaknem 248 földi év alatt kerüli meg a központi csillagunkat. Miközben elnyújtott pályája során időnként közelebb merészkedik a naphoz, mint maga a Neptunusz.